És a 20-as versenyzőnk nem más, mint Molnár Viktor, aki szintén egy last minute jelentkező, oda sonfordált hozzám ma. Figyelj, ne haragudj már, bedobtam a nevemet a zsűris dobozba, de hogyha lehetne, akkor inkább szlemmelnék, lehet? Hát valami kölyök, miért lehetne szlemmel ilyen? Mondom neki, hogy mondjál már adatokat magadról, ki vagy, mi vagy, művésznék, valami. Lediktálja a nevét, lediktálja az életkorát. Aztán így odajött 20 perc múlva, és csinált egy ilyet, hogy figyelj, nem lehetne, hogy nem mondod be az életkoromat? Szóval ezt tiszteletbe tartva következik Molnár Viktor, akinek nincsen életkora. Sok sikert neked, drága! Először is el szeretném mondani, hogy sokan annak tartják a slam poetryt, hogy majd ők ezzel megváltoztatják mondjuk ennek a közönségnek, akik itt van, a véleményét így az egész világ helyzetéről. Szerintem a slam poetryre élene az a idézet talán, vagy mondás, hogy lárt pulárt. Ennyit szeretnék elmondani. Károsnak káros, mégis ugyanúgy fizetsz neki, mintha nem tudnád, hogy ez a páros csak arra van, hogy levegyen téged. Véget. Újra és újra meggyújtod, pedig tudod, hogy le kéne tenni, és elmenni. Elmenni innen, mert tudod, hogy nem jó itt, mégis itt maradsz. Itt maradsz, mert muszáj, és itt maradsz, mert itt kell maradnod. Ha nem akarod, ha akarod. Összepakolnál, mert eleged van az iskoládból, és összeesnél, mert eleged van a munkából, de maradnod kell. Hogy miért? Mert nem akarsz élni a kukából. Kilépnél a körből, de ugyanúgy elmész csöngetésre, és sietsz a melódba, míg a buszod csak lenne késne. Beérsz, de így is rossz vagy, szivat a tanár, szivat a főnök, pedig szívsz te eleget. Nem teheted meg, de mégis megveheted, és megint túlléped a kereted, ezért eszed a koszt, a szemetet, mert a kosztod megint kevés, és az íze sem az igazi, mert nem ismered mást, csak a gazét, csak ez igazít a helyes útra, szerinted. Tanulni, dolgozni, legyinted a frászt, ebből megélek. Ezt teszi veled, ahol vagy, ahol élsz, és neki hiába mesélsz, hiába simogatod mocskos utcáit, falait, nem hadsz meg senkit, nem hadsz meg valakit, kemény lesz hozzád. Hiszen te rajta taposol, ő csak tapsol, te táncolsz, de megállsz, szívhatod a friss levegőt. De elfáradsz. Vége a napodnak, vége ennek is, kifújhatod. Lefekszel, de nem várod a következő napot, a következő hajtást, következő nyalást, égést és égetést. Nem enged el, pedig eleged van már a csövesből, aki persze nem saját hibájából, de kenyérre gyűjt, amit később megiszik. Tényleg elmennél, de amint kilépsz, visszarettent az a banda, amit a legszívesebben tested elrohanna, de besokkolsz. És persze megkezdik, hogy nincs egy cigid, vagy egy ezresed. Mindegy, te kapod, elveszed, és újra megszívtad. Elvitték mindened. Újra csak sóhajtva fújsz, elnyomod. Lelkedben... Bocs. Igen. Szóval elnyomod, magadban utolsó nyomorod már rég elveszed, már nem érdekel a busz, a csengetés, már nem érdekel, hogy honnan lesz az ebéd, az a kevés, még ha más maradéka is. Majd kérsz, hogy én is kérhetek itt papírt, meg rávalót. Itt bárkitől, de nem mindenki írhat rá valót. De remélem érti ezt mindenki, régi és új, mert téged is beszív a város, lent tart és kifúj.